Na, itt megy, he! Miért őztek meg? De mi ez? Na, látjátok, hát speak content nektek, hát. Bazd meg, hát ilyet hol találsz? 7 országban nincs ilyen. Hát ez speak content. Gyerekeknek ilyen content kell. Mondják, hogy... és akkor írják, hogy de szar videós vagy! Kurva anyádat, beboxolom a szádat! Ki a rossz videós, a kurva anyád, beboxolom a szádat! Mi az, hogy olyanokat írkál, nem bírod a kritikát, a kurva anyád nem bírja a kritikát, mit szólsz be, hülye kutya? Na látod, szerintem is. Tehát, hogy azért bazd meg, én vallásos vagyok, én hiszek Istenbe, de mi a rákos gecimet üzenget, égjen el, bazd meg. Gyere ide a ház elé, vérző orral mész el. És mi ez a youtuber neved? Ez a Locika Gamer 29, hát mi a faszom ez? Van normális neved? Nincsen? Mondjuk olyan normális név, mint a Nime, vagy ilyesmi? Ilyen nincsen? Bazd meg, és akkor már én érezzem magamat szarú! Majd jaj, mit gondolnak? A kurva szátokat?